Szeptember 9-e szomorú dátum Székesfehérvár történetében. 42 évvel ezelőtt ezen a napon történt a Fekete-hegy szárazréti vasúti átjáróban az a vonatbaleset, amelyben 16-an életüket vesztették. A Komáron felől érkező nemzetközi gyorsvonat összeütközött a 37-es helyi járatos autóbusszal, mely nagyon sok iskolából hazafele tartó gyermek utazott. Az itt élőknek hozzátartozóit érintette, gyermekeket, édesanyákat, egész kicsin gyermekeket is, és nagyon sokakban mély nyomot hagyott ez az esemény. Az áldozatok hozzátartozói minden évben szeptember 9-én 11 óra 55 perckor emlékeznek elvesztett szeretteikre. Több mint 20 évvel ezelőtt jött a gondolatunk, hogy állítunk egy emlékhelyet, emlékművet, és ez alkalmat biztosít arra, hogy a 16 áldozatról minden évben abban az időpontban emlékezzünk meg, amikor megtörtént az esemény. Az áldozatok között 8 gyermek is volt, köztük egy 9 hónapos csecsemő, aki 21 éves édesanyjával együtt halt meg a balesetben.